Na, szevasztok gyerekek! Én Banán vagyok, és ebben a mai videóban C1.6-ozni fogunk. Úgyhogy mindenki dőljön hátra, és élvezze a játékot. Én azt javaslom. Viszont... be is töltött a játék, és akkor melegítsünk be, egy könnyűn, úgyse játszottam 1000 éve, amúgy is balfasz vagyok, szóval menjen! Játszok egy kicsit, ez most úgyis egy tesztfelvétel, aztán ha jó lesz, akkor kimegy. Ha nem, akkor meg nem. Kiderül. A legnagyobb rajongómnak, Martinkának üzenem, hogy itt van a videó, amit nagyon vártál, testvér. Szóval, 4 szerencsés. Erőben, egészségben, el nem múló boldogságban. És most nem tudom miért ilyen szar a képernyőm, de igen. Ja, noob vagyok. Ezért 6 pixelezkem amúgy még csináltam is. És ezt akarom én kirakni a netre, te jó Isten. Na jó. Igen. Mindegy srácok. Lesz majd úgyis valami. Hol szarom le. Ennyi gyilkolni. Fú, de várjál, nagyon rossz az a grafikám. Igen, és most mindjárt visszaizélje. Igen. Elvileg most már jónak kell legyen. És akkor menjen egy normál meccs. Közben én megnézem, hogy a felvétel az még megy, jó? Na, vágatlanok lesznek a videók nyilván, mint régen, a régi idők emlékére. Mert ez ilyen. De ja. Mert mivel régen is így volt, mondjam most is így. Halló, mondom. Ja, mellottam. Zsír. Lehet nem ezt a játékot kellett volna már elsőre, de mindegy. Mentem volna Robloxozni. Kinek milyen volt a karácsony? Gyerekek. Terrorista vagyok. Fú, most de eljelzek az összesnek a szájára. Terrorista vagyok. Jújjá! Halljatok! Hey! De a kutya! Faszapó. Izét akarok állítani. Nevet. Addig látjuk az állásokat. Ahogy néz ki, mi vezetünk. What? Nem írta általában a kutya.
Akkor meg szoker. Mindegy. Na látják, jó van. Ez az. Kis faszacsi 1.6 meccsek. Olyan pixel vagyunk, mint annak ennyire mindegy, ez egy pixel game már lassan, tehát Minecraftot is mehetünk volna, de igen. Nem tudom miért ilyen most a grafika, lehet azért mert nem játszottam végül, ezt nem volt beállítva, de... Ja. De hülye vagyok. Jó, mindegy, legalább ebből lesz egy vicces klip haveromnak. Köszönjétek meg, miatt kezdtem újra videózni. Haveromnak. Hála. Hello. Nekünk bezzeg nincs shieldünk. Most tudom már menjünk. Benézzek arra. Most tennék egy csomóban. Visszautok vagyok is. Szedjük. Nagy zsafta. Benne nincs senki. Nem ki. Ez így nem a saj. No rá. Kinél a bomba? Gyertek már bombát, na. Ezek raklok. Plant a bomb! Ahol a skillek. Csodás. 25 HP-vel rohanják. Hoppá! Volt fent egy csávó. Ez az. Jók vagyunk. Most már nem. Kutya. Hogy állunk? Szarul. Csodás. Jó, nem olyan szarul, de nem is régebben. Burst van, nem tudjuk. De jó. De persze a Jason nevére az még nem olyan, érted? Persze. Kurva, azt. Szoptatott volna meg téged egy kamion, még csecsemő voltál, hogy baszott volna szét téged egy rántott húsfaszú, aladárfejű, részfaszú kurva bagoly. Lesz röhögni csak úgy videózok, de hogyha így van, akkor a cél amúgy. Igazából nagy óra tetszem meg, hogy nagyon nevetni való egy dolgokba, de... Ja, hát nem tudom még, hogy lesz. Nem állunk annyira rosszul, mondjuk 3-1.